Köszöntöm Önöket, Nagy Renáta vagyok. Ahogy előző adásunkban már meséltük, az új épület 1865. január 15-én egy nagyszabású bállal nyitotta meg kapuit, már Vigadó néven. Mai adásunkban ezért szeretném Önöket kicsit visszarepíteni az időben, és elmesélni, milyen is volt egy korabeli bál. Milyen, manapság már furcsának tűnő illemszabályokat kellett betartani a bálra érkező vendégeknek. Nem csupán zenés táncos mulatságok voltak, de rendkívül fontos találkozási pontok is egyben. Ilyen alkalmakkor mutatkoztak be például a tehetősebb családok eladó sorba került lányai, természetesen családjuk jelenlétében. Kísérő nélkül még az egyszerűbb családból származó lányok sem jelenhettek meg, minimum egy gárdadám jelenléte kötelező volt. Szigorú tánc és vacsorarend, kötött öltözködési és viselkedési szabályok vonatkoztak a 19. század pompás báljaira. Minél előkelőbb volt egy esemény, annál szigorúbb szabályok vonatkoztak a meghívottakra. Egyik legalapvetőbb illemszabály a pontos érkezés volt, és ahogy érkezéskor nem illet késni, úgy éjfél előtt távozni is illetlenség volt. Fontos volt továbbá, hogy elköszönjenek az asztaltársaságtól, és leginkább a házigazdától a vendégek. A bálok központi eleme a tánc, így bálba menetel előtt illet elsajátítani a legalapvetőbb tánclépéseket. A hölgyek kis füzetecskével, vagyis a táncrenddel a kezükön báloztak, melybe beírták annak az úriembernek a nevét, akinek az adott táncot ígérték. A hódításban legesélyesebb fiatalember általában a keringőt kapta. A bálok alkalmával az egyik legnagyobb jelentősége az öltözködésnek volt. A férjezett asszonyok díszes ruhakölteményeivel szemben az első bálozóknak illett fehéret viselni, amit pár évvel később rózsaszínre vagy halványkékre cserélhettek. Tündöklő ékszerek helyett vékony aranyláncot vagy egyszerű virágcsokrot viselhettek. Az urak sem öltözhettek akárhogyan. Frakkot és fehér csokornyakendőt viseltek a legelegánsabb események alkalmával, fehér kesztyűt húztak hozzá. Fekete csokornyakendőt egyedül a felszolgálók viseltek, így érdemes volt erre figyelni az uraknak, hogy nehogy összekeverjék őket a személyzettel. A báli öltözetnek voltak fontos kiegészítői is. Egy elegáns hölgynél elengedhetetlen kellék volt a legyező, míg a lornyont, ami egy francia eredetű nyeles szemüveg, ami inkább volt ékszer, mint szemüveg, mind a hölgyek, mind az urak használhatták. A legyező használatának külön nyelve volt. A zárt, félig nyitott és nyitott legyező is mást jelentett. Ha a hölgyek nyitott legyezővel legyezték magukat, ott a tempónak is különböző jelentése volt. Ha lassan legyezték magukat, azt szerették volna jelezni, hogy házas vagyok. Még gyorsan, azt, hogy el vagyok jegyezve. A csukott legyezőt jobb kézzel, jobb arcukhoz érintve azt jelezték, hogy igen, még ugyanez a bal arcukhoz érintve azt jelezte, hogy nem. A csukott legyezőnek a tetejét megérintve azt szerették volna jelezni, hogy beszélnünk kell. Végezetül hallgassák meg mai adásunk kvízkérdését. Mikor kezdődik hivatalosan a báli szezon? A. Hamvazó szerdán, B. vízkeresztkor, C. az új év első napján. Kérjük, küldjék el a helyes megfejtés betűjelét a közönségszolgálat@vigadó.hu e-mail címre. A helyes megfejtők között éves kiállításbérletet sorsolunk ki. Köszönjük, hogy velünk tartottak, várjuk Önöket következő adásunkban is.